Elindítsam? Jó. Na, hát akkor szeretettel köszöntök mindenkit a mai estén, itt a Szikla 5 galériában. Hát ennek a galériának a lényege az, hogy itt ugye az 5-ös szám köré szerveződik minden. Ezt elmondom minden megnyitókor, mert nem mindig mindenki hallotta már. Most meg úgy tűnik, hogy elég kevesen vannak itt olyanok, akik már az előző megnyitókon is itt részt vettek. Ugye mivel az 5-ös számban lakunk, ez a Szikla utca 5-ös, és hát ezért a Szikla 5 nevet kapta a galéria, és ennek kapcsán a kiállító művészek 5 munkát hozhatnak ide a galériába, és hát általában 5 vendéget hívhatnak, de hát ez mondjuk annyira van kőbevésve, mint az alaptörvényünk, hogy ugyanolyan könnyedén változtathatunk mi is rajta, és mindig változtatunk is. Tehát valamilyen módon mindig áthágjuk ezeket a szabályokat, és általában 5 órakor kezdődik a megnyitó. Ezt a későn érkező kedvéért mondom külön. No, és hát akkor most egy olyan kiállító művészt köszönhetünk itt a Szikla 5-ben. Én gondolkodtam, hogy mit mondjak, hogy milyen különlegesség van itt ebben a relációban, és rájöttem arra, hogy mi a közoktatásban egy iskolába jártunk. Úgyhogy ez ugye egy nagyon jó kis fölvezetés. Tehát a Jánnal mi közös iskolák padjait koptattuk, ráadásul általános iskolában is, és középiskolában is ugyanabban az iskolában. Volt úgyis, hogy egy osztályteremben, csak akkor az már egy másik reláció volt, de így egyébként, mint iskolatársak is szerepelhetünk mi most itt közösen. És ami még a kiállító művésznek a feladata, hogy ő gondoskodik arról, hogy valaki megnyissa a kiállítását, és akkor ez az ötletet támadta Jánnak, hogy a Pufi lenne az, aki most megnyitja ezt a kiállítást. Úgyhogy én át is adom a Pufinak ezt a szót, és kérem, hogy akkor... Én arra gondoltam, hogy te is elég, ha megnyitom. Én nem nyithatom meg, mert én csak házigazda vagyok most itt. De Gyuri, bocsánat, hogy én belepopátlankodok ebbe az egészbe. De mi ugyanúgy osztályt vagy iskolatársak voltunk, de az én munkáimat nem látom kiállítva. Hát nem tudok a munkáidról, de amint tudni fogok róla, akkor majd beszélhetünk arról, jó, hogy esetleg te is megjelenjél. Esetleg mondjam jövőre vagy valami. És akkor 5-re ide érkezünk. Rendben. Igen, Pufi, tiéd az. Jó, én egy viszonylag rövid beszéddel készültem, ami hát úgy kezdődik, hogy én nem vagyok annyira a szavak embere, és igazából kiállítást sem nyitottam még meg. Úgyhogy nem is teljesen vagyok abban biztos, hogy ezt így kellene csinálni, de hát most majd ez jól ki fog derülni. Körös János Levente művei magukért beszélnek, ezért én inkább a magával ragadó személyiségének sokrétűségéről szeretnék egy pár szót szólni. Középiskolában ismertem meg a művészt, aki akkoriban is polihisztorként tevékenykedett. Grafikáin finom, kiművelt vonalak jellemezték, mindig rajzolta a legszebb fákat. Munkái érzékenységéhez groteszk humor is társult. Emlékszem például, amikor kitalálta, hogy festeni bárki tud, készített egy fotorealista önarcképet, amit kiegészített egy vastag fekete szemüvegkerettel, mint egy meggyalázva saját művét. Micsoda vakmerőség. János humorérzékének mélységeire rövid filmjei ébresztettek rá. A Hagyd a gyereket vagy a Metamorfózis című kisköltségvetésű remek filmjei valószínűleg minden nézőt és szereplőt megnevettettek. Filmen, grafikán és festészeten kívül Ján foglalkozik zenéléssel is. Olyan nagyszabású projektekben vett részt basszusgitáros és zeneszerzőként, mint a The Állatsz slágerek megírása, vagy az egy éjszakás szupergroup, a Dömper ékszerész kísérletének megalkotása. Az itt kiállított letteringjei is tehát a dalszövegek expresszív vizualizációjának számítanak. A művészeteken kívül János... Köszönöm. A művészeteken kívül Jánost az irodalom és a tudomány is foglalkoztatja. Műveiben mindig is lényegre törő volt,
lírikus karrierje is nyílegyenesen tört a siker felé. Az című mélyen megrázó költeményét, a Tükörsima csúszós felületek című metamorfikus fogalomtár, majd epikus kötete a Semmi különös követte. A Tudomány és Irodalom ötvöződik a majdani Számgyökér című magazinban, melynek alapötletét Jánnal közösen alkottunk meg, amire nagyon büszke vagyok, hogy egy ilyen nagy projektben vehetek majd részt. A lap kizárólag nullákból és egyesekből állna, és hétköznapi érdekes témákat feszegetne az olvasók számára. Kevesen tudják, de a művész nyelvújítóként is tevékenykedik. Rengeteg populáris kifejezést hozott létre, és ezek közül szeretnék párat felolvasni. Ez az élet! E, s, ő, elő, po, srü, smé, sdű. Semmi különös. Mröá, szexi leopárd. Betűs lómag, lóbakony, csicska főnix, gondba, az ingyen lobó is pénz, rózsafapoti, megni meg, hál' Isten. Azt már mondtam, hogy én nem vagyok a szavak embere, hanem Körös János a szavak embere. És a kiállítást ezzel megnyitnám. Köszönöm szépen. Én még a végére hozzáraknám a cicik nadrágban. Nagyon jó. Egyébként lehet szerintem kiegészíteni nyugodtan, hogyha ismertek még ilyen olyanokat a Nem tudom, én az a betelnek a cicik nadrágban. Na és igazából akkor ezt odaadom neked. Egy kis emlékmonát. én is szeretnék neked adni Ja, valamit. aztán Szikla 50 ez szokás volt, a temetésre sziklát is minden. ugyanazt Egyes kiállítók művésznek mindig adok. Hát a szél nem fújja legalább. Nem, hát ez ilyen... És akkor ez itt a reklám. Hát azt úgy rá tudod tenni. Igen, vagy például, hogy a papírt ne vigyen. Ilyen levélnehezés, Ez ez is egy jó. optikus lesz. Tehát itt a reklám helye a kiállító művésznek és a kiállítás megnyitásnak. Wow! Milyen jó, Magyar hogy grafika, egy magyar grafikai évkönyvet szeretnék ajándékozni, ugyanis a főszerkesztő asszony azzal bízott meg, kaptam egy jó pár ilyen példányt, és azt mondta, hogy minden arra érdemes embernek nyugodtan adhatok. Én úgy gondolom, hogy most ti akkor érdemesek vagytok, és hát nagyon köszönöm, hogy eljöttetek, és elfogadtátok a meghívást, külön ajánlnak, és neked is, hogy hajlandó voltál. Annak ellenére, hogy soha nem nyitottál a kiállítást megnyitni. Ez egy új fejezet lesz, de te mostantól csak kiállításokra nyitok meg. Köszönjük szépen! Köszönöm. Van hozzáfűzni való Esetleg Megköszönni szeretném. de ezt hivatalosan. Hivatalosan szeretném megköszönni a Ciklelőtt Galériának, Most napfényképezhetnék, hogy hogy így így a lehetnek, kisséged és is. a képek is itt lehetnek, és a Pufinak, hogy megnyitotta, és nektek, hogy eljöttetek, és Istennek, hogy itt lehetünk. Köszi. Köszönjük. Oké. Meg annyit van. Nagyon jó.